A Böll-Ér cégcsoport a magyar élelmiszeripari piac meghatározó gyártó és nagykereskedelmi szereplője. A világ különböző pontjairól importált és hazai fűszereket, természetes és mesterséges beleket feldolgozza, majd értékesíti főként a magyar piacon. Kínálatában megtalálhatóak a kiskereskedelem, a HoReCa, a hús és egyéb élelmiszeripari ágazatnak értékesített kis- és nagykiszerelésű termékek. A Böll-Ér Kft-t 1991-ben alapítottuk, kezdetben természetes bélfeldolgozással foglalkoztunk, majd a későbbiekben ez kiegészült, műbelek, fűszerek forgalmazásával, valamint fűszerkeverékek előállításával és forgalmazásával. Az elmúlt 33 évben egy komoly alapokkal bíró cégcsoporttá tudtunk fejlődni. A cégvezetésben a fiatalabb generáció is közreműködik. Cégünk fontosnak tartja a fogyasztói igények legmagasabb szintű kielégítését. Hogy versenyképesek legyünk, a világ minden tájáról, megbízható forrásból, közvetlenül a termelőktől, a termelői országok feldolgozóitól igyekszünk beszerezni az alapanyagokat. Többszintű minőségbiztosítási rendszerünket a mindenkori előírásoknak, a mikrobiológiai paramétereknek való megfelelésért, illetve a minőségi késztermék előállításáért vezettük be. A beérkező alapanyagokat fokozottan vizsgáljuk, és minden beszállító kiválasztására nagy figyelmet fordítunk. A Böll-Ér Fűszer Kft. A feldolgozóipar számára kínál fűszereket, fűszerkeverékeket, adalékanyagokat, adalékanyagkeverékeket és fagyasztott félkész termékekhez panírokat. Bármilyen termékfejlesztéssel kapcsolatos probléma esetén állunk az élelmiszeripari cégek rendelkezésére, felmérjük a feladatot, és szaktudásunk alapján az egyedi igények szerint kész receptúrát fejlesztünk kalkulációval és dokumentációval együtt. A fűszerkeverékek kimért alapanyagait a keverőgépekhez adagolják meghatározott sorrendben. A keverési idő termékcsoportonként változik a megfelelő homogenitás érdekében. Az elkészült keverékek az egyedi megrendelések szerint kerülnek kiszerelésre. Azoknál a fűszereknél, amelyek nem gépesíthetők, kézi csomagolást végeznek. Allergénmentes üzem révén a cégcsoport olyan partnerekkel is együtt tud működni, akik számára fontos, hogy allergénmentes termékeket kínáljanak vevőiknek. Közétkeztetést kiszolgálók, kiskereskedelmi láncok, éttermek, szállodák és élelmiszerforgalmazók számára is biztosítják azokat a termékeket, amelyek megfelelnek a legmagasabb minőségi és biztonsági elvárásoknak. Célunk a folyamatos, magas minőség biztosítása. Ennek érdekében minden keverésből mintát veszünk, és a mintákat a termékek kiszállítása előtt a laboratóriumunkban érzékszervi, illetve funkcionalitásbeli vizsgálatnak vetjük alá. Szakembereinktől nem csak egy készterméket kapnak partnereink, hanem komplett szaktanácsadás keretén belül a gyártás technológiát is be tudjuk tanítani. Tesztüzemünkben az érdeklődő megbízók valós húsipari körülmények között próbálhatják ki a kifejlesztett termékekkel történő gyártási technológiát, és kézzelfogható terméket kapnak. A Böll-Ér Bélfeldolgozó Kft-nél a hazai vágóhidakról vásárolt sertésbeleket feldolgozzák, minősítik és sóval tartósítják. Beszereznek import sertés, juh és marhabeleket is. A feldolgozóipar számára közvetlenül a töltőgépen felhasználható, lágy vagy kemény csőre raffolt bélféleségeket is gyártanak. A Böll-Ér Kft. A húskészítménygyártás minden szereplőjét kiszolgálja természetes belekkel, fűszerekkel, fűszerkeverékekkel. A házi disznóvágástól kezdve a magyar húsipar legnagyobb nevű szereplőikig. Beszállítóink világcégek, akikkel együttműködve garantáljuk a folyamatos minőséget, értékesítőink és logisztikai partnereink segítségével pedig lefedjük az ország teljes területét szolgáltatásunkkal. Gasztronómiai kiszerelési fűszereink nagy kereskedelmi partnereinken keresztül elérhetők a HoReCa és a közétkeztetés szektor részére. Multinacionális nagyáruházi partnereink által az árérzékeny fogyasztói rétegnek az igényeit elégítjük ki sikeresen,
akik termékválasztását a megfelelő árértékarány, a megbízható minőség és a sok éves pozitív tapasztalat határozza meg. Vásárlóink a webáruházunkban is megrendelhetik portfóliónk egy részét, a pápai és polgári boltunkban pedig a helyi lakosságot és a környező településen élőket várjuk. Elhivatott és tapasztalt csapatunk nap mint nap sokat tesz céljaink eléréséért, amit partnereink az együttműködés minőségében tapasztalhatnak meg. A cégvezetés új generációjának is az a küldetése, hogy a cégcsoport a megbízható forrásból származó minőségi termékek mellett hozzáadott értéket, szolgáltatást és széles termékkínálatot nyújtson.